Sziasztok! A szokásos angol mondat után mindjárt folytatom magyarul. Hello everybody! If you'd like to hear my message in English, you can check out the time code underneath the video and skip straight to it. Üdvözöllek benneteket ismét a Duna partjáról. Ennek oka, mint láthatjátok, a jelenlegi árvízhelyzet, melynek kapcsán egy pár mondatot még megosztanék veletek Devecserről. Hát ugye félig meddig említettem az előző videóban, hogy az, hogy én Devecserbe elmentem, az egy erősen amerikai gyökerű indítatás volt. Mikor az Egyesült Államokban éltem, akkor ugye a Katrina hurrikán idején nagyon hasonló érzéseket éltem meg, mint amikor ez a devecseri katasztrófa történt. És ezt azért mondom, mert nekünk magyaroknak szerintem érdemes elgondolkodni azon, hogy olyan sokat szapuljuk az amerikaiakat. Én azt gondolom, hogy minden népben lehet kifogást találni, de a legfontosabb, hogy ne a kifogást lássuk egymásba, egy szomszédos népbe, egy távoli népbe se, egy szomszéd emberbe se, hanem azt, hogy mit tanulhatunk tőle. Én az amerikaiaktól rengeteg emberséget és segítőkészséget tanultam. Például, amikor a Katrina hurrikán lecsapott, akkor egy olyan szerveződés indult be, melynek kapcsán a helyiek egy internetes oldalon keresztül összefogásban személyesen segíthettek egy-egy családnak. Tehát mondjuk egy ház megépítését akár egy család magáénak megvásárolhatta, úgymond. Tehát összekötődhettek úgy családok, hogyha az ember azt választotta, hogy jó, én szeretnék valakinek adni egy házat, akkor azt megfinanszírozta. Ha nem volt ennyi pénze, akkor dönthetett úgy, hogy megfinanszíroz egy szobát, egy gyerekszobát, vagy néhány törölközőt. Tehát így egy azonnali online fórumon természetesen ennek vannak kereskedelmi vonzatai és érdekei, én tudom ezt is, de ez egy gyönyörű kezdeményezés volt, ahol családok szó szerint összekapcsolódtak egymással, és annyira szép volt ezt nézni, hogy én amikor ez a devecseri katasztrófa történt, valami hasonlót szerettem volna megélni. Ehhez képest mi volt a valóság? Ugye nekem is volt egy ilyen nyújtsunk fedelet ezeknek az embereknek, vagy tegyünk fedelet a fejük fölé fajta elképzelésem, ami azt jelenti, hogy én végig gondoltam, hogy mondjuk ha ilyen helyzetben lennék, akkor valószínűleg a legjobban az esne, hogyha, és nem is az, hogy a legjobban az esne, hanem hogy amikor az ember ekkora teherrel próbál megbirkózni, hogy egy ilyen katasztrófa történt vele, akkor én azt gondolom, hogy ez egy olyan sok hatás, amiből én úgy éreztem, hogy esetleg jó lenne kivonni ezeket az embereket. Én arra gondoltam nagy naívan, hogy ezeket az embereket én szívem szerint vakációra küldeném pár hétre, hogy esélyük legyen a traumát elsőre feldolgozni, és hogy mi addig végezzük helyettük a takarítást, mert nekik éppen elég az, amivel meg kell birkózniuk abban a helyzetben is, és aztán a következő hónapokban, években. Ez természetesen azért egy elég naív elgondolás, viszont azonnal belekezdtem egy olyan kezdeményezésbe, melynek kapcsán próbáltam üres ingatlanokat és azok tulajdonosait összehozni a helyi károsultakkal, hogy ezek az emberek viszonylag hamar beköltözhessenek egy egészséges környezetbe az átmeneti időszakra. Leveleket írtam, polgármesterekkel beszéltem, befektetőkkel beszéltem, ismerősökkel, ismeretlenekkel beszéltem. És képzeljétek el, hogy bár, és itt most nevet nem említek, volt akkoriban Magyarországon egy olyan ingatlan lakópark, amit éppen akkor a környéken, egy környező városban visszavett egy befektető, kész állapotban, 200 lakással, teljesen beköltözhető állapotban gyakorlatilag. Ezt a vonalat megpróbáltam egy kicsit így a károsultak javára megdolgozni, és hát teljesen sikertelenül. Tehát Magyarországon még mindig inkább üresen áll egy vadonatúj ingatlan, mint hogy annak a kapuit megnyissuk azok előtt, akiknek szükségük van rá átmenetileg, akár csak átmenetileg is. Viszont volt egy ember Magyarországon, nem fogjátok elhinni, maga Kós János. Én a fiával juttattam el ezt a hírt hozzá, köszönet Kós Gergőnek ezúton is. Kós János volt az, illetve az ő családja, akik azonnal, gondolkodás nélkül azt mondták, hogy igenis ők a balatoni nyaralójukat felajánlják egy családnak. Egy pár hetes csúszás volt, mert éppen tetőt cserélt akkor a család az ingatlanon, és mivel olyan szintű közöny fogadta a kezdeményezésemet, hogy senki nem csatlakozott hozzá, ezért végül is ez a vonal is valószínűleg folytatódott volna, én nem láttam értelmét, hogy egy család miatt ezt az egészet forszírozzam. Úgyhogy köszönet Kós Jánosnak és családjának ezúttal is. Tehát ilyen nagyjából a mi összefogásunk.
És az, hogy ilyen a mi összefogásunk, mi mindent eredményez, illetve hogyan élik meg, hogyan élték meg ezt a helyiek. Képzeljétek el, amikor egy idős asszony a vállatokra borul, és zokogva próbálja nektek elmagyarázni, hogy minden egyes napja azzal kezdődik, hogy egy család megpróbálja elmagyarázni a férjének, hogy a devecseri házuk nem menthető. Hiába van az idős emberben egy elképesztő elszántság, hogy már pedig ő újjáépíti, és gyerekek összefogunk, minden rendben lesz, nem érti, mert vak, és nem is fogja megérteni. El tudjátok képzelni, hogy ez milyen érzés? Azon túl, hogy mi történt az életetekkel, ezzel is megküzdeni lelkileg, én nem tudtam elképzelni. És amikor ezen gondolkodtam, akkor megütött a felismerés, hogy Úristen, milyen szerencsés vagyok, hogy nekem ezen csak gondolkodnom kell, és azt konstatálni, hogy el se tudom képzelni. Ennek kapcsán kimondtam magamba, hogy egészen addig, amíg panaszkodok, nagyon-nagyon jó dolgom van. Akinek panaszkodásra van ideje és lehetősége, annak remek dolga van. És az legyen hálás a sorsáért és az élet kegyességéért, hogy panaszkodhat. Én azt gondolom, hogy amikor igazán baj van, akkor az emberben ez a túlélő ösztön ez működésbe lép, és akkor nem panaszkodunk. Tehát innen látszik meg szerintem, hogy egy ember valójában mennyire szorul segítségre, panaszkodik-e vagy sem. Én Devecserben már a harmadik napon azt a visszajelzést kaptam az egyik helyitől, így szabályosan bocsánatot kért mosolyogva, hogy hát itt már istenes az állapot, már ne haragudj, mert te most jössz ide először, tehát nem tudhatod, de itt a dolgok egészen jól néznek ki, és én már azt érzem magamban, hogy örülök. Egy ember, aki 2-3 nappal korábban a vörösiszap katasztrófa áldozata lett, nem panaszkodott, örült és dolgozott. Szóval így kéne viselkednünk. De képzeljétek el, hogy milyen az, amikor egy közösségben megérkeznek azok az adományok, amiket mi felajánlottunk, és a helyiek elkezdik elosztani, hogy kinek mi jusson. És az elosztás kapcsán a közösség azzal szembesül, hogy bizony működnek bennünk a régi ösztönök. És vannak olyan emberek, akik azt mondják, hogy XY és családja ne kapjon annyit, mert ők a vörösiszap előtt is jobban éltek, ők jobb kocsival jártak, tehát nekik nincs szükségük ugyanannyi segítségre. Egy katasztrófa kapcsán azt mérlegeljük, hogy korábban kinek milyen volt, és most ne legyen neki olyan jó, mert akkor kompenzáljunk így. Engem ezek a történetek elszomorítottak. Elszomorított az is, hogy bár rengeteg pénzt gyűjtöttünk, én gyakorlatilag akár hányszor lementem a térségbe, mindig volt olyan ember, akitől, ha megkérdeztem, hogy mivel tudok segíteni, mit tudunk hozni, akkor szomorú és egy kicsit bűntudatos arccal ezt a választ kaptam, hogy ne haragudj, egy kis pénzt nem tudnál adni. Tehát a sok-sok millió pénz, amit mi összegyűjtöttünk, nagyjából ennyire segített, ennyire gyorsan, ennyire volt életmentő. Az is egy kicsit meglepődéssel töltött el, hogy a katasztrófa utáni negyedik héten lementem segítkezni, és már senki nem volt ott. Üres volt az egész falu, nem voltak önkéntesek, nem dolgoztak az emberek, természetesen később még ott valószínűleg folyt munka, de én ott egy hétvégét úgy töltöttem, hogy akkor már csak házról házra jártam, és beszélgettem az emberekkel, hogy lelkileg hogy vannak, hogy sikerül a történteket feldolgozni. Él bennünk az ösztönös reakció, hogy hát ezt talán még megússzuk, hát ez engem közvetlenül nem érint. Ezeken el kéne gondolkodni. Én a napokban igyekszem mindent elkövetni, hogy el tudjak menni önkéntes munkát végezni. Remélem, hogy sikerülni fog. Rengeteg dolgom van jelenleg, de ha sikerülni fog, a kamerát mindenképpen viszem, és remélem, hogy követitek a példámat ti is. Szép napot nektek, sziasztok! Hello everybody! I'd like to welcome you here again. We are standing right at the River Danube, and the reason why I brought you here today is because of the flood situation that is currently taking place in Hungary. And I wanted to take this opportunity to one more time talk about how we behave in times of catastrophe. And this is something that I believe I don't have to talk so much about, not in English, not to you guys, not to Americans, because honestly, that's something that I learned from you. And I thank you for showing me your kind heart, showing me how Americans can really unite. The reason why I was able to give myself 100% to
people in need in times of catastrophe was because of what I learned from you. And my sincere appreciation goes out to you guys for that. Let me tell you about a few things that I saw while I was dealing with these situations in Hungary. Compared to Hurricane Katrina, you might have some memories of that. When I was helping with the red sludge situation, one of the ladies, an old lady, came to me and she was literally weeping on my shoulder, telling me to imagine that every single day she gets up and the first thing she has to do is to convince her husband that the family is not going to be able to rebuild their home in the region. Despite the man's all this man's efforts and enthusiasm to go and show the world that they can rebuild their lives, they keep on trying to convince him because he's blind and he doesn't understand what happened. He can't even imagine. Well, when I heard this, I couldn't imagine what that is like. I came to the realization that I'm very fortunate to only have to imagine and conclude that I cannot. I concluded that as long as I have a chance to complain, I'm really in a blessed situation. As long as somebody has time and energy to complain, they're really well off. And that is something to think about. If I have the chance to complain, perhaps it's an opportunity for me to look around and see where I can be of help. Something else I tried to do on the example of Hurricane Katrina, you guys had this program where it was an online platform where people could purchase a home or donate a home to families in need, or donate a room for the family's children or to the family's children, donate towels or beddings, whatever they could afford, whatever amount of money they had. And I thought that was a great idea. And I had a similar mindset because when I thought about these people, I thought, gosh, they have to cope with so much mental distress that I felt I would love to send them on vacation just so they can get their mind off of what happened, which is obviously impossible. But I felt that they had to cope with so much mentally and emotionally that it was just enough for them. And perhaps it was our job to clean up, so when they return, at least they're not facing this awful situation. Well, I tried to look around and find, the owners of vacant houses. There are a lot in the country, especially in the region. It's a vacation area. A lot of people have vacation homes. And I sent letters. I talked to mayors in the region. I talked to my friends. And even though there was a complex that was a housing complex that had been built the period before, it had just been completed and taken back by the financial institution from the constructor because of bad handling, I was able, through a friend, to approach this company, and I was turned down. Even though there were 200 flats available, 200 apartments for people to move into temporarily. We Hungarians much rather have those homes locked down than to give it to people in need. Because, we have that kind of luxury. We can look around and say, well, let's hope this is not going to happen. Let's hope that this is just some kind of a threat and we'll get away with it. Well, we might get away this time again, but it won't be happening much. These are warnings, and this is our luxury, to get used to the warnings and get active. Out of my efforts, I actually was able to find one family in Hungary, one of our actors, who immediately jumped up and said that he would love to offer their vacation home for these people. And so my whole initiative just fell apart because it was just this single one person. Imagine when we spend all this time collecting money, and we collected a lot of donations. Yet when I went to the region, each time I was there and I asked people what they needed, I had this look
you know, I got this look from people, a shameful look, and the response, could you give me some money? I'm sorry to say that, but I don't have any money. So what's wrong with that? What's wrong with this whole picture of something happening literally next door? And perhaps not next door enough for me to get scared, but next door enough for me to realize I'm connected to these events, I'm connected to these people, and they need my help. So thank you for joining me in this discussion, and I do hope that it can become a discussion. So voice your opinion underneath the video. Do check out our Facebook page. I created that, and you will see the information underneath the video. Let's come together. Let's exchange ideas. Let's encourage each other. Let's inspire each other and start a conversation. Let's work together when we can, when and where we can. So I look forward to seeing you again, bringing you the next topic, and take care. Bye-bye.